A Szociális Igazgatók és Szakemberek Magyarországi Egyesülete, röviden SZIME, 1997 óta működik érdekvédelmi szervezetként, hangzott el az Egyesület Nyíregyházi konferenciáján. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei tagozat titkára kiemelte, a térségben dolgozó szociális szakembereket, intézményeket segítik, többek között a jogszabályi változásokról értesítik őket. A civil és állami fenntartás alatt működő szociális intézményeknek jelenleg nincs módszertanuk, ahova a szociális intézményvezetők, szakemberek fordulhatnának segítségért, és ez így évelején különösen aktuális, hiszen a 2017-es évi jogszabályváltozásokat karácsony előtt kaptuk kézhez, és ez felkészülést igényel. Ezért szerveztük meg ezt a mai napot több mint 140 résztvevővel. Ez körülbelül 100 intézménynek a képviseletét jelenti. Ez is bizonyítja, hogy itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében a szociális szakemberek szeretnék jól csinálni a szociális alap és szakellátást, és ki vannak éhezve az információkra. A rendezvényt az Egyesület és a Debreceni Egyetem egészségügyi karának szoros együttműködése miatt az oktatási intézményben tartották. A kar dékán helyettese kiemelte, a megfelelő szakmai utánpótlást ők biztosítják az ágazatnak. A kar alapítása óta, tehát 1990 óta rendelkezik azzal a jogosítvánnyal, hogy szociális munkásokat képezzen. Ugye a mai rendszerben ezt már úgy kell hívni, hogy szociális munka alapszak. Erre ráépítve tudtunk akreditáltatni két eléggé unikális mesterképzést. Ugye 2008-ban indítottuk el az egészségügyi szociális munkamesterszakot, utána pedig 2010-ben a szociális munka és szociális gazdaság mesterképzést. A szakmai konferencián az Emberi Erőforrások Minisztériumának egyik főosztályvezetője is tartott előadást. Bódi Éva kiemelte, a szférát érintő változások zöme a házi segítségnyújtással kapcsolatos. Többek között törlik az ellátotti szerződésekből, hogy kinek hány órányi gondozásra van szüksége. A főosztályvezető hozzátette, a változás módosításokkal kapcsolatos jelentéseknél is vannak újítások. Minden, ami jogutódlás, tehát a fenntartó átadja, mondjuk egy önkormányzat átadja egy civil szervezetnek, vagy egy egyházi szervezetnek a szolgáltatását, vagy új szolgáltatást szeretne a fenntartó indítani, az befogadás köteles. És ez a befogadás köteles tevékenység abban újul meg, hogy ebben az évben a miniszter közleményében megjeleníti azt a két dátumot, amíg a befogadásokat adott fél évben elbírálják, és azt a dátumot is megjeleníti, amikor az adott két dátum befogadására be lehet nyújtani ezeket a kérelmeket. A szakember hozzátette, már nem csak az minősül szakképzett gondozónak, akinek van már végzettsége, hanem például az is, aki jelenleg részt vesz valamilyen képzésben, vagy vállalja, hogy két éven belül megszerzi a szakképesítést.